Szeretettel üdvözlök mindenkit a Magyar Csodaszarvas Egyesület és a Mi Hazánk második kereti mozgalmának közös október 23-ai megemlékezésén, hagyományos megemlékezésünket himnusszal. Isten áld meg a magyar jó kedvel bőséggel, nyújts eléjük védőt a tűz akik régen tét, hozz rá még esztendőt, megüzöttek már elég a Köszönjük szépen! Én Pálfi Zoltán vagyok, Magyar Csodaszarvas Egyesület elnöke. Én vállaltam, hogy ma itt segítek levezetni a megemlékezést, és bekonferálom majd a közreműködőinket. Mi 3-4 évvel ezelőtt kaptuk meg a Méhes Attila rokonságából, barátaiból álló társaság, a Szikla Nemzeti Körtől azt a nemes feladatot, hogy itt évről évre emlékezzünk meg, mint második kerületi szervezetek, Méhes Attiláról, aki ugye a rendszerváltás után, a rendszerváltás előtt természetesen a legnagyobb elhallgatásnak örvendhetett, de a rendszerváltás után is itt azért a második kerületben több olyan megemlékezés volt, ugye a Szénatér, ahol most a polgármester és az ő szavazóbázisa tart megemlékezést, illetve a Mansfeld Péter szobor. Kicsit elhalványították Méhes Attila második kerületi szabadságos emlékét, úgyhogy mi vállaltuk itt a Szikla Nemzeti Körtől, ugye a történelmi helyzet is olyan volt, hogy hát nem az, hogy ide szorultunk, hanem találtunk egy olyan hőst, aki számunkra is példaként szerepel, hiszen ugye Méhes Attila, aki 56-ban katonaként szolgált, katonaként lett behívva, és majd itt szó lesz róla, ugye egy tehetség, tehát ő az operába készült, tehát egy tehetséges énekes volt, és hát ugye a kötelező sorkatonai szolgálatát töltötte 56-ban, így érte meg október 23-at, amikor hát ugye én azt mondom, máig tisztázatlan körülmények között azért a magyar honvédség, nem mondanám, hogy teljes mellszélességgel állt ugye az oroszok elleni harc mellé, úgyhogy Méhes Attiláról is annyit tudunk, hogy mint katonai kiképzett sofőr, a forradalom alatt ugye a Szénatérről, Móricz Zsigmond körtéről, a János Kórházba vitte a sebesülteket, és ilyen értelemben tevékenyen is részt vett ugye a forradalomba. November 4-e után, tavaly előtt osztálytársai, barátai, szomszédai is részt vettek a megemlékezésünkön, és az ő beszámolóik szerint is elmondták, hogy gyakorlatilag ugye felbomlott a hadsereg, orosz megszállás volt, ugye a legkeményebb napok jöttek november 4 után, és itt Pasaréten a szüleinél, szüleihez jött vissza a katonai társaival, akik hát vidékiek vagy máshonnan jöttek, itt nem azt mondom, hogy bujkáltak, de valahol itt voltak azokban a napokban, és a Pasaréten, ugye, ahol most is egy élelmiszerbolt van, egy nyugati lánc volt, régen kommunizmusban egy ABC volt, 56-ban is egy ABC volt, ugye hatalmas tömeg verődött össze, már november 7-én járunk,
és aznap valahogy nem nyitott ki a bolt. Állítólag ugye nem találták a bolt kulcsát, ugye Méhes Attila is pont arra keveredett, és hát ő vállalta, hogy teherautóval elmennek a boltvezetőhöz, és kinyitják a boltot. Hát nyilván élelmiszerhiány volt, hát ugye a város romokban volt, orosz megszállás volt, óriási, hát nyilván pánik volt, a civil lakosság se tudta, mi legyen, de hát enni azt kellett. Ugye a bolt, tehát elmentek, hogy nem, egy katona mellé keveredett, tisztázatlan körülmények között, ugye ez a későbbi áruló, akiről beszélünk, azt mondta, hogy hát ide a laktanyába be kéne még jönni, mert sebesülteket, ugye a laktanya még magyar kézben van, és sebesülteket kéne átvinni a János kórházba. Hát Attila, nevezzük így, ugye Méhes Attilát, természetesen bejött, hiszen ez volt a dolga, az elmúlt hetekben nyilván sokat látott a forradalom alatt, és amikor beértek, hát itt már ugye megtörtént a hatalomátvétel, oroszok elfoglalták a laktanyát, ugye ahogy a teherautóval bejött, a mellette lévő hát ábus áruló gyakorlatilag azonnal ugye a parancsnoknál föladta Méhes Attilát, orosz tolmácson keresztül elmondta neki, hogy hát itt egy forradalmár van. Az orosz parancsnok valószínűleg az elmondások szerint, ugye ez bizonytalan már ilyen időtávlatából, egy ilyen mozdulatot tett a fejével a tolmács felé. Mindenki azt hitte, hogy majd Méhes Attilát lecsukják, elengedik, vagy hát gyakorlatilag semmi tárgyalás vagy ilyesmi nem volt. Ez itt volt a laktanya udvarában, ugye a későbbi kutatások szerint. Hát a következő történt, két kufajkás megfogta Méhes Attilát, nem ezen a falon, hanem a másik Hasaréti oldal falánál egy sorozattal kivégezték azonnal. Úgyhogy a történet itt gyakorlatilag Méhes Attila számára véget ért, hát a család számára természetesen nem, hiszen teljes elhallgatás volt, elhunytnak a testét, se engedték éveken kell, hogy egy év múlva tudták talán valamilyen szinten exhumálni, titokba eltemették Farkasréten, és hát a családot is rendkívüli megaláztatás érte a továbbiakban. Hát természetesen ugye az ávós áruló utána jutalmul Csepel munkásőrparancsnoka volt, aki a kommunizmusban azt tudja, hogy azért az valamit jelentett. A 90-es években halt meg, sajnos, örülök, ha még élne, és minden évben itt részt tudna venni ezeken a megemlékezéseken. Nyilván, hogy adnánk neki. Hát sajnos ugye erre nem kerülhetett sor, pedig a 90-es években azért lehetett volna vele beszélgetni, hogy ezt azért végül is hogy gondolta, vagy hogy képzelte. Az utódai viszont itt vannak közöttünk, úgyhogy minden évben, amikor eljövünk Méhes Attilára, kell emlékeznünk, és az ő példájából tanulnunk kell. Soha többé nem szabad beleesnünk ebbe a csapdába. Sajnos ő beleesett. Én röviden, kicsit túllépve a szerepemet, nyilván vannak, akik először vannak itt, de mindig azért ezt szeretném elmondani, ha már vállaltuk ezt a szerepet, és hogy ne csak a prózáé legyen a szó, Méhes Attila késői utódját, a Csodaszarvasi Egyesület nagy támogatóját, Csobolya Józsefet kérném, aki jelenleg a Magyar Állami Operaház tagja, és ő beregszászi születésű, tehát annak viszont most nagyon örülünk, hogy beregszászi születésűként itt van köztünk, és nem valahol a szláv háború közepén kell szolgálnia, és igazából sajnáljuk, mert mi a Csodaszarvasi Egyesület, hogy a célét is tudjuk, hogy a elszakított területekért harcolunk. Sajnos egyelőre azt kell mondani, hogy Beregszász, te szülővárosod ukrán megszállás alatt van, de te itt vagy köztünk, és vállaltad, hogy egy kicsit hozzájárulsz itt a megemlékezésünk ünnepi hangulatához, hogy Csobolya Józsefet kérném akkor a képletes színpadra. Szeretettel köszöntöm Önöket! Tengerhez hajlok én, vagyok zátony virágom,
Világhoz hajlok én, vagyok gyöngyszavú hárfa. Testedhez hajlok én, vagyok vágy folyondára. Hazámhoz hajlok én, vagyok zsoltáros árva. Bobersovszky Gyula verse következik. Ő 1956-ban egy költő és újságíró volt, és írt egy verset, amiért halálra ítélték, csodában határos módon menekült meg, úgyhogy ezt a versét kérem hallgassák meg. Rőzse ropog, füstje száll, lángja talpam tépi. Fohászom a végső, Uram, kegyelmedet kéri. Uram, Uram, legyen elég, mire hoztál minket? Uram, csak a megváltóktól váltsd meg lelkeinket. Pierre Renault szerény szolgáld, én előtted állok, amint éppen lelkem üdvén munkálnak a lángok. Uram, Uram, legyen elég, mire hoztál minket? Uram, csak a megváltóktól váltsd meg lelkeinket. Gyermekeim az ég alatt, azt sem tudom merre, szálljon rájuk jóságodnak vezérlő kegyelme. Uram, Uram, legyen elég, mire hoztál minket? Uram, csak a megváltóktól váltsd meg lelkeinket. Legyen elég, elég, Uram, erre hoztál minket. Uram, csak a megváltóktól váltsd meg lelkeinket. Uram, csak a megváltóktól váltsd meg lelkeinket. Mára megfogyatkoztak a mesemondók. Megkoptak maguk a mesék is. Néha-néha mégis egy-egy mesét mondok. Szorítva múltunk, meg jövőnk kezét is. Hol volt, hol nem volt, volt egyszer egy ország. Hol poklok tanyája, hol meg a mennyország. Itt lett Szentély István, itt égett meg Dózsa. Vashadak taposták, mégis maradt rózsa. Mégis maradt rózsa, mégis megmaradtunk. Hatalmak fölöttünk, halottak alattunk. Csöndesek a fejfák, csöndesek a sírok, csöndesek álmaink. És én mégsem sírok. És én mégsem sírok, elfogytak a könnyek. Hangosan üzenek hadat a közönnek. Pihenjen a fegyver, de robbanjon a lélek. Emberek, katonák, így legyünk vitézek. Így legyünk vitézek ésszel, szeretettel, Magos Dévavárát csak tiszta kezekkel tudjuk megállítni, hogy alá ne omoljon. Újszülött népemnek otthona maradjon. Mára megfogyatkoztak a mesemondók. Megkoptak maguk a mesék is. Néha-néha mégis egy-egy mesét mondok. Szorítva múltunk, meg jövőnk kezét is. Végezetül pedig hallgassák meg Zalán Tibor költőnek a versét. Zalán Tibor ma is él. Ő 1975-ben írt egy verset az 1956 utáni életérzésről. Balassi Bálint stílusában írta ezt a verset, címe pedig Júlia szétasszony.
Lovaink gázolnak, szügyik forgolódnak e megáradott éjben. Zajlik a jéghely szűz, házamból messze űz most hazám és a vérem. Miként a darvakkal, mint nagy madarakkal messzire szállt reményem. Hátam mögött rabló, országot bitangló poharának csengése. Előttem idegen ország, kiben nekem lészkeserű mentségem. Vagyok, mint bujdosó, nyelvemre könyvtől só, száradt hazám nevére. Júlia szép asszony, az Isten megtartson virágozó szépségben. Övezzen gazdagság, óborló poétát, csókszomjas nagy kedvére. Halovány jégarcot befalazza sorsom, szomorúság mélyére. Kiket kell elhagynom, búcsúm most megáldjon, titeket végvárjak. Sebesülni vitéz, hazáért halni kész, mégis elárvult fiak. Véretek előttem, hatalmas mezőkben, áldozatra példákat. Mert Magyarországban, sebesült hazámban most olyan idők járnak. Csapdákat állítnak, rágalmat hajítnak az igaz poétának. Szép magyar szaváért, hűséges kardjáért, néki békjót ajánlnak. Szép magyar szaváért, hűséges kardjáért, néki békjót ajánlnak. Júlia szép asszony, hátamban a rablók megáradott éven. Csapdákat állítnak, rágalmat hajítnak, s lészkeserű mentségen. Kiket kell elhagynom, búcsúm most megáldjon, hát hazámat és téged. Júlia szép asszony, az Isten megtartson, hát hazámat és téged. Köszönjük szépen Csogolya Józsinak, és sok sikert kívánunk, hiszen holnaptól másik színpad, kicsit nagyobb, az Operaház színpadán kell majd szerepelni, úgyhogy senki ne csodálkozzon vele, hogyha Józsival találja magát szemben Operaházi előadási Józsikán. Köszönjük, és akkor most felkérném Kisherceg Péter, Mi Hazánk második kerületi szervezetének elnökét, tartsa meg megemlékező beszélt. Köszönöm szépen! Fölvettem a kapcsolatot a Hadtörténeti Múzeummal, illetőleg áttanulmányoztam a korabeli jegyzőkönyveket. Szeretném hasonlóképpen elmondani, csak egy kicsit jobban kiegészítve a Méhes Attila történetét. Tisztelt emlékezők, bajtársak, patrióták! A Mi Hazánk Mozgalom kerületi szervezete nevében nagy tisztelettel üdvözlünk meg. 3 éve mozgalmunk és a Csodaszarvas Egyesület megállapodást kötött a Szikla Nemzeti Körrel arra, hogy Méhes Attila 1956-os mártír emlékét tovább őrizzük, gondozzuk. Ez egyszerre megtiszteltetés és hatalmas felelősség. Azért jöttünk el ma mindannyian, hogy emlékezzünk és felelevenítsük a korabeli eseményt. Ezt évről évre eddig is megtettük, és ezt követően is meg fogjuk tenni. Méhes Attila
géptechnikumot végzett, autószerelő volt. Vágya azonban az volt, hogy operaénekes legyen. Székely Mihály egyszer meghallgatta, és meghallotta, felismerte benne az őserőt, az óriási énektudást. Rendkívül tehetségesnek tartotta, és azt mondta, hogy leszerelése után keresse fel őt, és majd ő személyesen fogja engedgetni sorsát. Méhes Attila Vácon és Budaörsi Petőfi Sándor laktanyában teljesített szolgálatot. Kimenőin, testvérével, Méhes Emőkével operaházba és színházba jártak, a kultúra volt az igazi szenvedélye. 1956. november 7-én, ahogy Zoli is említette, itt a közelben a Vasaréti közér zárva volt, emberek kifogytak élelemből, ott volt egy mozgásképtelen, lerobbant jármű, amit Attila megjavított, és ezzel a gépjárművel mentek el a boltvezetővel. Ő és a nagynénye is ott volt a tömegben, ők szerényen, miután kinyitott a bolt, ők szerényen várakoztak, nem túldultak egyből a közérben. Sőt, eldöntötték, hogy továbbállnak, és majd később visszajönnek. És ekkor volt, hogy a tömegből kilépett Csernyi József, ez a sunyi és végtelenül aljas alezredes. Beült a kocsiba, Attila nagynényét kitessékelte az autóból, és azt mondta, hogy itt az akadémia területén sebesülteknek kell segíteni. Méhes Attilát törben salta ez a söpredék alatt. Behajtottak együtt az akadémia területére, és ott Csernyi mutatta, hogy felkelő ellenség azonnal adjon. Családja erről egy ideig nem szerzett tudomást, folyamatosan várták a dílt felőre, várták haza. Amikor megtudták, hogy mi történt, családja beleroppant. Sírhelyén a következő mondat áll. Nagyot vitt végbe e fiú, bár életét elorozták, ő töretlen és tiszta. Csernyi, ez a hitvány alak, ezután rá akarta venni Attila családját, hogy vallják azt, hogy a felkelőt ölték meg. Pénzt és állást ígért a nagy szegénységben lévő édesanyjának, aki tanárnő volt. Természetesen ezt az égtelen és otromba hazugságot soha nem fogadták el, mint ahogy Csernyi azt szerette volna. És milyen volt akkor a politikai rendszer? Zoli is említette, ezt követően nem meghurcolták, hanem parancsnoknak előléptették. Most ezen a ponton a Kárpátia Együttes egyik számát szeretném nektek idézni. Neveket akarok hallani, kik voltak 56 hóhérai. Csernyi egy bestiális hóhér volt. Wittner Mária ugyanebben a Kárpátia dalban kifejti, hogy a keresztényi könyörület, megbocsátás nem terjedhet ki azokra, akik ilyen semmire kellő tetteket hajtottak végre, és elárulták magyar testvéreinket. Kedves bajtársaim, rendkívül szomorú történet ez, egy igaz szívű és törhetetlen honvédot, és egy lehetséges, neves operaénekes vesztette el nemzetünk. Emőke Attila testvére töretlen kitartással elérte, hogy 92-ben Méhes Attila honvédot posztumusz őrnagyi rangra emelték, és ezt követően került emléktáblája ide. Ebben Emőke fősegítője, az akkori férje Szinte Gábor festőművész volt, aki tartotta végig ezen a helyen megemlékezéseket. Aktuálpolitika tekintetében a történet vonatkozásában azzal összefüggésben a következőket tudom nektek elmondani. Ahol vagyunk most, az az akadémia területe. Petőfi emlékévet írunk. Méhes Attila szolgált a Budaörsi úti Petőfi laktanyában, álljunk meg egy pillanatra. Felteszem azt a kérdést, hogy ez is valaha a Petőfi akadémia volt. Petőfi laktanya, Petőfi emlékévet írunk. Melyik helyszínt hívják még mindig Petőfinek? Mint tudjuk, egyiket sem. Szörnyű hiba ez. A másik, amit szeretnék említeni, mondandó végéhez közeledve, hogy 1 órakor utánunk tudjuk, kik is jönnek ide emlékezni. Mindannyian tudjuk.
az MSZNP utódpártja szánysegédeivel. Joggal teszem fel szerintetek azt a kérdést, milyen világban élünk? A megrázó eseményekre ők vajon hogyan emlékeznek? Hogyan emlékeznek és hogyan emlékeztetnek? Az biztos, hogy jelenlegi korunk egyik legnagyobb problémája, hogy Magyarországon nem volt meg az úgynevezett rendszerváltozás követően az elszámoltatás. És látjuk, hogy ennek is majd a levét is. Hazánkat külső és belső erők folyamatosan támadják. Jelenleg gazdasági és ideológiai hadviselés zajlik. A tolerancia álságos hirdetői addig megengedők, míg valaki egyetért velük. Gazdasági szinten pedig cél hazánk kivéreztetése. A szomszédban háború van, és egyre több háború van kibontakozóban, a világ forró. Kedves bajtársaim, igen, ezekben a nehéz időkben össze kell tartanunk, és hirdessük, hogy a kerületben a Mi Hazánk mozgalom jelen van, erősödik, és jövőre be kell jutnunk az önkormányzatba, ahol elkezdünk rendet rakni a Budapest programok alapján. Köszönöm szépen, hogy eljöttek, és meghallgattak. Köszönjük szépen, elnök úr! Részletes, minden kimerítő megemlékezését. Nem egyeztettünk ugye szöveget, de hát ugye szerintem a vezérfonalak azok összejöttek ennek ellenére. És hát akkor megemlékezésünk vége felé koszorúzásokra kerítenénk sort. Én kérném akkor Józsit, hogy egy kicsit a koszorúzások alá is hangulat legyen. Köszönöm szépen. Kérném a Magyar Csodaszarvas Egyesület részéről Csigó Ernő és Méhes Balázs taptársakat, hogy a megemlékezés koszorúját helyezzék el. Mint az égbolt tágul a pillámfal lecsukom, döntslen szállok egyszerre minden csillagokon. Feled és most emel magamból, s túl magamon. Ember voltam, csukom a pillám és úgy hagyom. Feled és most emel magamból, s túl magamon. Kérném a Mi Hazánk második kerületi szervezetének alapító elnökét, Vörös Ferencet, és jelenlegi elnökét, Kisherceg Péter helyezzék el a megemlékezés köszönését. Feled és most emel magamból, s túl magamon. Ember voltam, csukom a pillám és úgy hagyom. Ember voltam, csukom a pillám és úgy hagyom. Köszönjük szépen. Hozok még virágot, meg szeretne emlékezni, nyugodtan letelti koszorúkat. Én is szeretnék még hirdetni pár dolgot. Aki gondolja, tartson velünk a Szénatérre. Reméljük, hogy a nem túl hosszas központi megemlékezések, színpados, tűzijátékos, nem tudom milyen költségvetéssel, kerületünk költségvetéséből megtartott emlékezésnek ott általában ilyenkor már vége szokott lenni. A Szénateret azért ne felejtjük, úgyhogy egy szál virágot, aki arra fele megy, az mindenképp rakjon le egy imát, mondjon el ott a hősök emlékére, akikkel évtizedeken keresztül még együtt koszorúztunk, de hát már sajnos nem sokan élnek, úgyhogy ne adjuk át a Szénateret se a mai nap folyamán. Ugyanúgy, ahogy a Korvin-köz se, ugye ott 15 órakor kezdődik a közös megemlékezés, a hagyományos bajtársi közösség már betagozódott ugye a Mi Hazánk központi rendezvényére, ott lesz majd ágyúdörgés, illetve mint pontosan tudom, hogy a lengyel parlamenti képviselő fog beszédet mondani ott a Szejmnek a Mi Hazánk testvérpártjának a képviselője. 15 órakor mindenképp érdemes oda menni.
Magyar Csodaszarvas Egyesület november 4-én meghívást kapott Rákosligetre, Dús Antal ottani földbirtokos második keresztjét fogja felavatni, Kölcsei kereszt lesz, úgyhogy akinek van kedve, jövő szombaton, november 4-én 10 órakor tartson velünk, és november 4-én hagyományos megemlékezés szokott lenni fönt a Mansfeld szobornál, róla se feledkezzünk meg. Én ezeket szerettem volna kihirdetni, és akkor rendezvényünket szózat eléneklésével zárjuk. Még egyszer köszönöm mindenkinek a részvételt, jövőre mindenki hozzon magával még 10 embert, és akkor színpadot is fogunk állítani. Ezt megígértem. Hazádnak rendületlenül légy híve, ó magyar, töltsd az majd a síron is, mely Éljen Magyarország, éljen a haza!